Igen. Gyorsan az ugró. Rendőr bácsi mit szól? Ez itt is leér, bazd meg. Hol van ennek? Laposok, gerekek, vagy mi a gecő, hogy minden mindig leér? Van még rajta. De tényleg most... Azt örüljének, hogy van még rajta. Kevés. Tényleg most... Mi van? Ott az a bodolt az elején. Jó, hogy ott van. Aha. Ha itt majd meg tudunk fordulni. Megfordulni. Hát szerintem bárhol ide betolok. Való ebből? Remélem nincs nagy gödör ott lenn. Hát nem tudom. Bazzeg ott ne bazzeg! Ezt is fölvettem! Júj, de jó! Éreknek a seggét üti az ajtét. De tényleg ott van göcceg, egy rohadt nagy segg. Hol? Ott a izének az oszlop helyén. Már ugye meg oldalak itt. Hol van? Megdobnak. Tényleg volt. Kellene, hogy nem a fácsok. Fölvettem a hát. Igen. Száj! Sóljam. Sami. Nem találjuk a Hát a Titronic váltót bazen tökre ne vágjak benne. Euronic. Fényképezd le, hogy fényképezd! Ez nem akar tippelni. Nem, majd azt kell fölvenni, van kezd kurolni. Amikor megyünk föl, bazd meg, az, hogyha ott fölmegy, bazd meg, én nem tudom. Akkor nem vagy nerfog. Ja, na, jöjjön egy. Vadászok értem bármikor. Az baszna be neki. Te figyelj már! Ne. Igen? Fú. Bazd meg. Nagyon kemény. Mi az? Hol? Akkor nem kell fel. Ez a nagy... Na bazd meg, akkor ezt föl kell venni. Azt addig belekülünk. Na menjünk, akkor nézzük. Ez Valami nagy lyuk. kemény itt. Nagyon jó! Akartak menni, nem? Ez nagyon állat, Csabi! Azt a kurva! Basszd meg a falász, a virágon ég! De nem! Majd egy dolog! Szép! Várjál! Lassítsál! Megakadt a gáz. Tényleg? Most már nem. Aha, az. Nem kell lassítani. Nem kell lassítani. Jó lesz az. Várjál majd most mindjárt. Most. Gorki. Ja, várjál. Várjál, ezt kell venni, basszra kell. Fogom beleragadva. Várjál, Csabi. Most jó lesz. Forra víz. A féket szét vissza. Hú, ez meg remélem, hogy innen ki tudunk megadni.